Már nincsenek díszek ezeken a fenyőfákon. A legtöbb lakásban január 6-án, vagyis vízkereszt napján véget ért a karácsonyi ünnepkör. Nyíregyháza egyik legnagyobb lakótelepén, Örökösföldön az elmúlt napokban például ennél a lámpaoszlopnál gyűltek a már használhatatlan fenyők. Némelyiken még a talp is rajta maradt. Ez azonban nem szabályos. Ahhoz, hogy megkönnyítsük a hulladék szállítók munkáját, minden díszt le kell szedni a fáról. Nem kell azonban összekötözni, hogy kevesebb helyet foglaljon, és nem kell zsákba tenni sem. Vidéken is ugyanígy működik naptár alapján zöld hulladék begyűjtési napokon, de legyünk őszinték, azért a vidéken ez nem egy súlyos probléma, hogy mit kezdjünk januárban a karácsonyfákkal. Ami még nehezebb, meg komolyabb dolog Nyíregyházán a társasházas övezetek. Ugye ott vannak megszokott területek, ahova a lakosok kihordják a karácsonyfákat, mi azokat igyekezzük dedikált gyűjtőjárattal begyűjteni. A gond és probléma akkor van, amikor néhány fenyőfa már van egy adott utcasarokra vagy egy térsarkára kihelyezve, és onnantól az állampolgárok azt gondolják, hogy az egy kvázi legális hulladékgyűjtő sziget, és onnantól kezdve, hűtőszekrénytől kezdve ágymatracig minden megtalálható a karácsonyfa mellett. Tehát nagyon kérjük, hogy ilyet ne tegyenek meg a tisztelt lakosok. Sokan nem vágott fenyőt állítottak fel a lakásban karácsonyfaként, hanem földlabdás, vagyis gyökeres kisfát választottak. Ha ezeket nem tudják hova kiültetni az ünnep után, érdemes személyesen leadni valamelyik nyíregyházi hulladékudvarban. A karácsonyfa gyűjtő akcióban külön tételként szerepel a töves fenyő begyűjtése. Ugye azt mind a két hulladékudvarunkban várjuk itt Nyíregyházán, a Korányi Frigyes utcán, illetve a Kerék utcán is. A konténeres fenyőkért rögtön adunk 4000 forint vásárlási utalványt a Nyír.vv Nonprofit Kft.-vel együttműködve, illetve a sorsoláson is részt vesznek majd ezek az utalványok is. Az utalványt például növényvásárlásra lehet felhasználni, de beváltható könyvesboltban, állateledelüzletben és optikában is. Az akció január 21-ig tart, a kapott nyereményszelvények ekkor sorsoláson vesznek majd részt.